Emeneti jel. De egy kb. Jó. Lejátszási. Igen. Jó. Szóval, elméletileg ismét működünk, szóval hello mindenkinek. A mostani videóban arról lesz szó, hogy miért van az, hogy te, mint Linux felhasználó, például nem férsz hozzá a saját játékaidhoz. De tényleg. De nem férsz hozzá. Azért, mert a Linux eleve olyan helyre telepíti a játékait, ami mondjuk a te számodra kevésbé elérhető, hogy hol a francba vannak a fájljaim, tehát hogy a játék az adott mentéseit hol tárolja, illetve hogy te hogyan tudsz oda betenni fájlokat. Hát kicsit segítek, elárulom, azért ezt trükközni kell. Ez a videó most pont ezért készül. Szóval, előkerítünk egy fájlkezelőt. Jó? A fájlkezelő ikonjai ki vannak nagyítva, jó, tehát hogy jó, könnyen lehessen látni őket. Ez itt a saját mappád, jó? Tehát, hogy asztal, dokumentumok, videók, letöltések, stb. De nem itt vannak a játékok, jó? De hogy kicsit se, ezt meg beállítjuk szerintem, hogy a többi a fölé. Igen. Úgyhogy, tehát nem itt kell keresni. A játékot ott kell keresni, hogy visszamész az alapkönyvtárba, az a per. Így mutatom, per jel, jó? És... Ó, bazd meg, kezdek eltévedni. Itt volt, te nem találom, nincs meg, nincs meg. Azért nem voltak ott, volt pont, itt van pont a fejem fölött, csak az ablak pont kitakarta, úgyhogy bocsi. Szóval USR. A USR az nem az Oroszországot jelöli, mint USSR, hanem a user, mint felhasználó mappát. De azon belül vannak egy olyan vicces dolgok, hogy GAMES! Nagyon vicces, mi? Na. Itt vannak ilyen parancsikonok, amikkel a te programod dolgozik. Természetesen nem a parancsikonokra van szükség, hanem azokra a fájlokra, amiket te keresel. Jó? Gyorsan csinálom, bocsánat. Vissza. Szóval, a user mappán, tehát USR mappán belül van nekünk egy olyan, hogy share, mint megosztás. Nem nagyon értem, miért ezt a nevet adták neki, de most szerintem lapozzunk, jó? És ezen belül a share-en belül van olyan, hogy games. Természetesen én csaltam egy kicsit, hogy nekem ez könnyebb legyen majd megtalálni, majd én arra gondoltam majd, hogy mondjam, hát személyre szabom majd a mappát, hogy azonnal észre lehessen venni. A többi mappa nagyon egyelőre nem érdekel. De a Games mappa, az, igen. Na, a Games mappába, de neked semmi jogod nincsen, érted? Mert csak egy sima felhasználó vagy, tehát itt nem írhatsz, nem hozhatsz létre, megmutatom, jó? Tehát létrehozás, így szürke, beillesztés, szürke, tehát nem írhatsz az adott felületre, te, mint felhasználó, csak olvashatsz, és a nagy szerencséd van, onnan kimásolhatsz fájlokat. Na, ez így nem jó. Hogy miért? Hát, mondjuk azért nem, mert rendelkezem ilyen nagy szatyornyi moddal, például az egyik játékhoz, mondjuk az Open Arena-hoz, rendelkezik egy csomó modellel, mappával, pályával, egyedi fegyverrel, stb. Olyan dolgokkal, amiket így be kéne pakolni a játékba, vágod. Na, most be vagyunk abban a mappában, hogy USR, Share, Games és Open Arena, tehát magában a játékban benne vagyunk, és a BaseOA nevű fájlok mappában vannak azok a fájlok, amiket maga a játék használ. Tehát ide kellene betenni azokat a fájlokat, hogy új pálya, új fegyver, skinek, formák, modok. Ezt ne kell húznom az időt, értitek, miről van szó. Semmit nem tudok létrehozni, mert nekem nincsen erre jogom. Ez meg így nem pálya. Menjünk vissza, jó, egészen ideig, hogy Games. És a Games mappánál létre tudunk hozni egy ilyen trükköt. Most jön a varázslat. Vigyázz, mert olyan bonyolult lesz. Szóval rendszergazdai műveletek, mert mi vagyunk a system adminok, mint rendszergazdák, és elindítjuk itt a konzolt, mint olyan, természetesen a rendkívül bonyolult jelszavunkat ismét beírjuk, és előkerül az konzol. Az konzolban nagyon egyszerű dolgot egyszerű beírni. Van nekünk egy barátunk, tudod, ilyen isten, így fölülről néz minket, és hogyha valamit akarsz, hogy történjen, akkor mindig hozzá kell fogaszkodni, ő a sudo. Hogyha a sudót nem hívott segítségül, senki nem csinál semmit. Ez egy alapvető dolog. Tehát beírjuk a hívó szót, hogy sudo.
És a channelen, mint csatornán módosítást kell létrehozni, tehát merik, hogy CH, mint channel, mód, módosítás, és ugye mi nem vagyunk sátánisták, mert nem fogjuk a 66-ot használni, hát merik, hogy 77 nap. De ez jó, nem? De hát ez értelemszerűen nem ilyen vicces, mert ez így nem jó. Ez azért nem jó, mert csak erre az egy pillanatra alkalmas ez a csatorna módosítás, hogy te írhassál ezzel a 77-es móddal, de ez így nekünk nem jó. De miért nem jó? Mert nekünk minden kell. Az összes! Az összes! Most az összes az azt jelenti, hogy ahova beírod ezt az utasítást, az összes alatta lévő mappába, tehát az összes játék mappába, külön-külön egyenként, te mindegyikbe írhatsz. Tiszta egyszerű, nem? Hát ezt úgy kell megcsinálni, hogy CH-mod, szünet, mínusz, nagy R! Ilyen nagy, mutatom, ilyen nagy R! Ezt így beírod, leütöd egy Enter, operandus jelzi. Jó, ezt elfelejtettem. Igen, természetesen a rendszernek igaza van. Be kell lenni az operandusnak. De ilyen szavak nincsenek, hogy operandus meg. Nincs. A sudo azt kérdezi, hogy a 777-es parancsot hol hajtsam végre? Mert ő ilyen vak. Tehát ő nem látja, hogy te honnan indítod a parancsot. Úgyhogy be kell neki írni szépen, hogy per u s r, mint user, per s ha, re, mint megosztott mappák, ugye szépen megyünk végig a mappákon, ahol vagyunk, per, ga, me, s. Most kész. Így már működnie kell. Kész. Tiszta jó, nem? Ennyi az egész. Innentől kezdve, ezt picit félrerakom. Tehát innentől kezdve, abban a pillanatban, hogy írni akarsz itt bármit, ez az ikon, amit itt láttok, ez így került ide. Hogy én oda tettem egy ikont. Az ikonnak az a lényege, hogy a könyvtáron kívül te látod azt a képet. Tehát tiszta jó, nem? Na, úgyhogy szépen nyomjunk egy jobb gombot, létrehozás, új mappa, bármit, amit csak akarsz, itt létre tudsz hozni, a végre van jogod írni. De a plusz, bocsánat, a mínusz R miatt, tudod, a nagy R, amit tudod, a nagy R miatt, az összes almappával, például, maradva a példánál, Open Arena könyvtárban, az összes többi pak mellé mi bepakolhatunk, létrehozhatunk további pakkokat, olyanokat, amiket mi szeretnénk. Ha nem pálya, tiszta jó, nem? Erről szólt a videó. Júj, de én aggódom, mert én még ilyen vírusos emberke vagyok, tudod, Windowsról jöttem. Ezt azonnal megcsináltam, oké, okay, fasza, júj, de akkor azonnal vissza kell rakni az eredeti helyzetet. Imádom az ilyen embereket. Jó, semmi gond nincsen, visszahozzuk az előző konzolt, ugye? Fölfele nyíl, nyomok egy fölfele nyíl, megjelent az előző parancs. Tök jó, nem? De megjelent az előző parancs, akkor átírjuk a 7-est 5-ösre. Kész! Ennyi. Illetve kezdve, dettó semmi jogod nincs se írni, se olvasni van persze. Csak nem minden fájt másolhatsz ki, stb. Szóval ugyanúgy nem tudunk létrehozni semmit, beilleszteni semmit. Kész! Megszűnt a jogunk, írási jogunk az adott területen nincsen. Úgyhogy a úgynevezett vírusok nem tudnak szaporodni, mihelyest elhelyezted a te kedvenc modjaidat, illetve hát kiegészítetted a játékaidat azokkal a kiegészítőkkel, amikkel te szeretnéd. Úgyhogy remélem sokat segítettem ezzel az apró trükkel. Minden jót, sziasztok!